Rendkívül jó a búza termés, de a többi gabonaféléknek is kiemelkedő az idei hozama. Az eddigi teljes gabonatermés meghaladja 15 millió tonnát, tájékoztat a szaktárca. Több mint 11 millió 330 ezer tonna búza termett idén Romániában. Ez az ország uniós csatlakozása óta eltelt időszak legjobb termésének számít, közölte szerdán a mezőgazdasági minisztérium. A szaktárca beszámolója szerint augusztus 16-áig az összesen mintegy 2 millió 200 ezer hektárnyi termőterület 98,54%-áról takarították be a búzát. Tavaly a szárazság miatt kevesebb mint 6,5 millió tonna búza termett az országban. Románia uniós csatlakozásának évétől, azaz 2007 számítva, a 2017-es, a 2018-as és a 2019-es esztendők számítottak a legjobb búza termő éveknek, amikor több mint 10 millió tonna búzát takarítottak be a földekről. Az idei több mint 11 millió tonnás mennyiség ezeket is meghaladja, hangsúlyozza a minisztérium. Az átlagtermés hektáronként 5346 kg volt az idén. A nyugati megyékben Szatmár, Temes, Bihar, Arad, valamint Olt, Krassószörény, Jalomica, Braila és Botosán megyében ennél is nagyobb átlaghoz jegyeztek. Az árpa termés 1 millió 880 ezer tonnát tesz ki 2021-ben, ami szintén rekordmennyiségnek számít 2007 óta. Ebből 5599 kg-os hektáronkénti átlagtermést jegyeztek. A többi gabonaféléből is jó a termés, így az eddigi teljes gabonatermés meghaladja 15 millió tonnát, derül még ki a tájékoztatásból.